13 pszichológiai trükk, amivel bárkit meggyőzhetsz. Igazad van, de erről nehezen tudsz meggyőzni másokat? Rosszul érzed magad, mert kudarcot vallasz, amikor valakit rá akarsz beszélni egy jó ügyre? Eladóként dolgozol és szeretnéd rávenni a vevőket arra, hogy megvásárolják a termékeidet? Akkor jó helyen jársz! Ma 13 olyan pszichológiai trükkről lesz szó, amelyekkel sikeresen meggyőzhetsz másokat. Akkor nézzük is a listát! Első trükk. Finoman utánozd a másik fél viselkedését. Furcsának tűnhet, de ha megérted, miről van szó, egyet fogsz velem érteni. A tudósok kaméleon hatásnak hívják azt, amikor valaki kedvesebb lesz hozzánk, ha utánozzuk a testbeszédét. Számos bizonyíték és pszichológiai kutatás igazolta, hogy az emberek a hozzájuk hasonló embereket kedvelik. Ha például valakivel egy asztalnál ülsz, és utánzod az ülésmódját, illetve a nonverbális kommunikációját, akkor ez megkönnyíti a kapcsolatfelvételt. Ha ugyanis nagyon eltérő a testtartásotok és a beszélgetési stílusotok, akkor a másik fél nem fog szívesen szóba elegyedni veled, a hiányzó harmónia miatt pedig nem fogod tudni meggyőzni. Második trükk: beszélj gyorsabban. Ha valakit meg akarsz győzni, beszélj egy picit gyorsabban. Szállj sok időt a meggyőzéshez használt szöveged begyakorlására, és próbálj gyorsabban beszélni. A gyorsabb beszéd kedvező hatással van a meggyőző képességeinkre. A Michigani Egyetem kutatói egy érdekes kutatás során rájöttek, hogy a beszélgetések tempója egy nagyon komoly tényező, amelyet gyakran figyelmen kívül hagynak. Ha túl lassan beszélsz, az emberek szemében kevésbé okosnak és lustának fogsz tűnni. Ha viszont lelkesen szónokolsz és hatékonyan közvetíted az üzenetedet, bárkit könnyedén meg tudsz győzni. Harmadik trükk: beszélj kevesebbet, hallgass többet! A meggyőző emberek nem túl jó szónokok, de kiválóak a hallgatásban. Nincs olyan ember, aki nem szereti, ha meghallgatják. Ahhoz, hogy másokat meggyőzzél, vagy valakit rábeszéljél egy termékre, nyilván fontos, hogy mit mondasz nekik, de az embereket mégiscsak jobban érdekli a saját mondani valójuk, szeretik, ha meghallgatják. Azt meg pláne, ha meg is értik őket. Tehát, ha azt akarod, hogy az üzeneted célba érjen és meggyőző legyél, akkor először is hallgasd meg az embereket. Így megismered az igényeiket és az érdeklődési körüket, majd a pontos elvárásaiknak megfelelően tudod megfogalmazni a mondani valódat. Összegezve tehát, ha meg akarsz győzni másokat, el kell sajátítanod a hallgatás képességét. Negyedik trükk: gyengéd érintés. A gyengéd érintés az egyik leghatékonyabb pszichológiai trükk, ha meg akarsz győzni valakit. A pincérek például sokkal meggyőzőbbek, ha megtanulják, hogy rendelés közben hogyan kell óvatosan megérinteni a vendéget. Az is kiderült, hogy a gyengéden megérintett vásárlók sokkal több időt töltenek a boltban, és többet vásárolnak. Több tanulmány rámutatott, hogy egy gyengéd érintéssel jobb hangulatra is lehet deríteni az embereket. Az érintéssel tehát könnyebben meg lehet győzni az embereket. A hatékonyságához nem fér kétség, azonban tudnod kell, hogy bizonyos kultúrák és vallások kifejezetten erőszakos magatartásnak tekintik az érintést. Ötödik trükk: legyél rugalmas másokkal szemben. Bizonyára észrevetted már, hogy a gyerekek milyen meggyőzőek tudnak lenni. Elkérnek egy játékot, és hiába kapnak egyértelmű nemet, mégis 10 perc múlva már ott van a kezükben a vágyott játék. A gyerekek a meggyőzés mesterei, csak sajnos ennek nem tudják az okát. Annyi bizonyos, hogy kiválóan tudnak alkalmazkodni ahhoz, akit meg akarnak győzni. Ha tehát meg akarsz győzni valakit, és ez nem sikerül elsőre, ne csüggedj, hanem inkább próbálj meg alkalmazkodni hozzá. A meggyőzéshez ugyanis egy rugalmasabb hozzáállásra van szükség, ami elősegíti a nyitottságot és megvéd a dogmatikus gondolkodással szemben. Hatodik trükk: szólíts mindenkit a nevén. Dale Carnegie magyarul is megjelent Hogyan szerezzünk barátokat és befolyásoljuk az embereket című bestsellere világszerte több mint 15 millió példányban kelt el.
A szerző legnagyobb eredménye annak felismerése, hogy mennyire fontos és tiszteletre méltó az emberek hatalomra való törekvése. Dale Carnegie szerint ne felejtsd el, hogy mindenki számára a saját neve, az anyanyelve legszebb és legfontosabb szava. Ha legközelebb találkozol valakivel, szólítsd a nevén. Ez kifejezetten jól esik majd neki, és mivel kedvelni fog, könnyebb lesz meggyőznöd. Lehet, hogy te ezt nem tartod annyira fontosnak, de ettől függetlenül a dolog legtöbbször így működik. Hetedik trükk. Mesélj el egy történetet. Az emberek szeretik a történeteket, és imádják a személyes interakciót, szóval ha valakit meg akarsz győzni, mesélj el neki egy történetet azzal kapcsolatban, amiről meg akarod győzni. A Carnegie Mellon Egyetem kutatásában két különböző értékesítési szöveg hatékonyságát hasonlították össze. Mindkét esetben a hallgatók adományokat próbáltak gyűjteni az Afrikában élő szegény emberek életkörülményeinek javítása céljából, akiknek az asszály, az élelmiszerhiány és a tömeges elvándorlás következményeivel kellett szembenézniük. A hallgatók egyik fele statisztikákat és számokat használt annak szemléletésére, hogy milyen kilátástalan jövő vár ezekre az emberekre, míg a másik csoport egy Rokia nevű éhes lányról mesélt, akiről egy fényképet is mutattak. A történetmesélő hallgatók az első csoporthoz képest kétszer akkora összeget gyűjtöttek össze. A kutatók megállapították, hogy a személyes interakció hatékonyabb volt, mintha valaki csak statisztikákat mutogatna mások meggyőzésére. Ha tehát meg akarsz győzni valakit, egy pozitív történet formájában próbáld meg neki részletesen elmagyarázni, hogy ez hogyan fogja befolyásolni az életét. Hidd el, hogy a dolog működik! 8. trükk. Használj társadalmi bizonyítékot. Ez az egyik leghatékonyabb módja mások meggyőzésének. A társadalmi bizonyíték lényege, hogy előállsz valamilyen érveléssel, és azt mondod, hogy mások is ezt tartják helyesnek. Donald Trump például általában azzal védi meg az érveit, hogy mindenki egyetért velem. Ez egy olyan pszichológiai trükk, amely elhiteti az emberekkel, hogy többségben vannak, és igazuk van. Ha tehát valakinek azzal állsz elő, hogy a többség hisz egy adott dologban, akkor ezt ő is el fogja hinni neked. 9. trükk. Kiegyensúlyozottan érvelj. Azt gondolnád, hogy ha csak az előnyökről beszélsz, akkor könnyebb meggyőzni másokat, de nem ez a helyzet. A kétoldalú érvek hatékonyabbak, mint az egyoldalúak. Ha meg akarsz győzni valakit, ismertesd az előnyöket, és térj ki a hátrányokra is, azaz kiegyensúlyozott érvelésre törekedj. Így sokkal hatékonyabb leszel. 10. trükk. Érts egyet, és alkalmazkodj. A megerősítési hipotézis értelmében a másik fél meggyőzése érdekében célszerű hozzá alkalmazkodnod. Ellenkező esetben csak ellenállásba fogsz ütközni. Ha meg akarsz győzni valakit, akkor először érts vele egyet abban, amiben ő hisz, és csak utána tér rá a saját érveidre. Így sokkal könnyebb dolgod lesz. 11. trükk. Alkalmazd a szűkösség elvét. A Nebraska-i Egyetem 2013-as tanulmányában vizsgálták a szűkösség elvét, amely szerint a dolgok vonzóbbá válnak, amikor kevés lehetőség közül lehet választani. Mindegy, hogy egy elképzelt vagy valós szűkösségről van-e szó, az mindenképpen befolyásolja a viselkedésünket. Ha meg akarsz győzni valakit, hogy vásárolja meg a termékedet, próbáld meg elhitetni vele, hogy kevés van belőle. A másik fél azt fogja gondolni, hogy ez a termék bizonyára hasznos, és azért van készlethiány, mert sokan vágynak rá. 12. trükk. Megelőlegezett szívesség. Az emberek szívesen viszonoznak egy szívességet, ha először ők részesülnek belőle. Ez az úgynevezett reciprocitási elv. Ha ajándékba adsz valamit másoknak, legyen az idő vagy pénz, és ebben örömüket lelik, akkor ez arra fogja ösztönözni őket, hogy előbb-utóbb viszonozzák a segítséget. Ha tehát meg akarsz győzni valakit, előlegezz meg neki egy kis ajándékot vagy némi kedvezményt. Ezt a technikát leginkább az eladók használják. 13. trükk. Használj nyomatékosító szavakat. Egyes kifejezések minden más szónál hatékonyabbak. A hatékonyabb meggyőzés érdekében
célszerű, nyomatékosító szavakat beépítened az érvelésedbe vagy az értékesítési szövegedbe. Ezek három kategóriába sorolhatók. Isteni, ördögi és karizmatikus kategória. Ha például a biztonságról beszélünk, akkor az isteni kategóriához tartozó szó a garancia és a bevált. Az ördögi kategóriához tartozó szavak viszont negatívabbak és visszataszítóak a nyilvánosság számára. Például egy másik, kevésbé biztonságos termék veszélyes és kockázatos. Ha ügyes vagy, ezeket a kifejezéseket is felhasználhatod mások meggyőzésére. Remélem, ma is tanultál valamit. Ha igen, akkor iratkozz fel és kövesd a hasznos videókat hétről hétre. Ha pedig még nem tetted, töltsd le a videó leírásából a kedvenc 10+1 módszerünket, amivel gyorsabban tanulhatsz, mint korábban bármikor. Csak így tovább, fejleszd magad minden nap!